Sándor Orsival is enni fogunk valamit. Mit főzöl? Nem, én nem tudtam, hogy mi készül a konyhába, de hoztam terítéket. Igen, én nem főzök, ezt meghagyom a Dórinak meg a többieknek, viszont teríték ötletet hoztam nektek, jelképesen egy mintás terítőt, mert hogy ezeket egyszínű szalvétából érdemes megcsinálni, két kis ötlettel készültem, az egyik egy karácsonyfa lesz, a másik meg egy rózsa. A történet pedig úgy néz ki, hogy... A kémes, hogy én ezt mindig ilyen teljes csodálattal nézem, hogy hattyú, mindenféle ilyen nem lesz annyira dolgokat hajtogatnak. Ugye tájföldön úgyis mindig ez van a szállodákban, tényleg ilyen hattyúkat, és nem tudom miket hajtogatnak a lepedőből, hát a leves már készül, úgyhogy akkor hozzá. Egy kocka alakú kis szalvéta kell, amit félbehajtunk így is, meg úgy is. És akkor kapunk nyilván egy kisebb kockát, és a felső szárakat így szépen egymás mellé egyre kisebbre lehajtogatjuk. Jó, idáig még értem. Ezt még akár én is meg tudnám csinálni. Akár. Aztán behajtom a hátsó két sarkát, és innentől pedig visszahajtom ezeket, és ettől lesz ez egy kis karácsonyfa forma. Ó, de ravasz, nagyon jó. Na hát a mai ebédhez ezt prezentálhatod otthon. Igen, hazamegyek és megmutatom, hogy na, végre tanultam valamit a műsorban, és addig el fogom felejteni. Na jó, majd még neked megmutatom szünetben. Amúgy megföltettem tavaly decemberben az Instára ezt az ötletet videóval. Jó sokat kell visszagörgetni. Igen, jó sokat, de érdemes. Négy különböző hajtogatást raktam fel a videóstól, és akkor utána jön egy kis csillag, és a fenyőfa törzse pedig egy kis fahéj rúd. De jó, hát jó sok fahéjat kell vásárolni, hogyha vendégek is jönnek ebédre, de egyébként de meg cukinet, elképesztően kedves és aranyos. Nem bírja nem ki tökény. A kis kényszerességem, hogy ezt a szárat egy kicsit ne tűrjen nyilván, jobban nyilván be. Ezt így még így lehet így lapogatni, igen, de hogy rá lehet innen, vasolni. Igen, rá lehet vagyis azt mondani, hogy rávasol az ember, akkor ez valószínűleg jó. Nekem ezekkel mindig az a bajom, hogy nincs szíve utána szétzerni. Várj, itt jól csinálom? Nem? Kicsit elcsúsztál, de még mutatok egy másikat, vagy nézd csak már, te tök jó vagy, csak itt. Nem baj, az előbb beégtem én, most visszahajtogattuk a lapokat, és így. Ja, rosszul hajtottam a rossz oldalán itt behajtogatod, és mutatok még egy másikat. Na, léci. Az pedig egy rózsa. Ez nagyon édi. Nagyon egyszerű az is. Így átlóba félbehajtjuk a... Félbe, igen. Közben itt jönnek az illatok, fűszerek, hagyma. És az alját felgörgetjük egy kicsit. De nem teljesen, hanem mondjuk körülbelül ekkorára. És a szélét pedig elkezdem innen felcsavargatni. És na ez már engem elveszítettél. Nem, de hogy is. Átlóba félbehajtottam, és úgy félig felcsavargattam. És azt a felcsavargatást pedig oldalirányból újra csavarom, és mindjárt meg is mutatom, hogy milyen kis rózsaforma lesz csavard belőle. Csavard fel a szalvétát. Aha, tehát így néz ki, itt már egy ilyen kis rózsa alakult. Ezt itt betűröm. Igen, és megmutatom, hogy hogyan. Feszült figyelemmel kísérjük minden egyes mozdulatot. A maradék részéből pedig levélkét csinálok köré. De amúgy elsőre tűnik, csak bonyolult. Hát ez a belépő szint, ez már azért. Nem bonyolult ez sem. És ebből lesz egy ilyen kis rózsa. Nem baj, végre elrontottál valami. Karácsonyi baki parádé, ez nagyon jó. Köszönöm, Dóri, imádlak én is téged. De mindig mindent olyan tökéletesre csinálsz, hogy az ember úgy érzi, hogy hát az az Orsi, és kiderül, hogy te is ember vagy. De itt egész műsorban mindig mindenki fantasztikus vendégeink vannak, hogy mindent olyan jól csinálnak, hogy én mindig kicsit úgy érzem, hogy jó, dehogy is. Na, és ennyi a rózsa, és nem nyílik már szét. És ezt is bele lehet tenni a tányérkába. És akkor megint, de jó. Nagyon cuki. Nagyon néz ki a kis rózsánk, amit, sőt, pontosabban, sőt, hát a rózsa befelé, úgyhogy inkább így. Így, aha, most így. Dóri, ezt nem én csináltam, én itt sem vagyok. Na, mutatom, így. Dóri, így néz ki a rózsa, és hogyha nem sokáig, jesszum, na jó. Ilyen még nem történt. Figyelj, ilyenek a is történelemben. Észtem van a rózsám. Nagyon szuper cuki a rózsa. Én, ha vele, nekem valaki ilyet csinál, számítson rá, hogy ott fog maradni a pörkölt szaft a szám szélén, mert hogy nem fogom ezt szétszedni, annyira gyönyörű. Nem pörkölt most töltött káposzta, Na hát szóval ezek megint gyönyörűek. Gratulálok, és nagyon boldog karácsony. Boldog karácsony, köszönjük, hogy itt jöttél.